elmorzsolható a belseje. Tehát valamilyen szintű minimális kötés megvalósult a 3 hónap alatt, de nem volt képes átkötni. Ugye erről beszéltünk az előadás során, hogy ezután már ez nem is fog átkötni, tehát képtelen rá, hogy tovább erősödjön neki a kötése. Beszélnénk egy nagyon érdekes jelenségről, ami a kenderbeton tekintetében úgymond európai szinten, és azt lehet mondani, hogy világszinten előfordul. Ugye azt tapasztaltuk, és az alapprobléma onnan indul, hogy a kenderbetonnak jelenleg a világon nincsen meghatározható szabványa. Ezért, hogy a kenderbeton a végén, ami előállításra kerül, milyen minőségű lesz, az kizárólag gyártói felelősség, és azoknak a paramétereknek úgymond az adott hatóságok részéről történő tanúsítása, amelyek szükségesek a beépítéséhez. Mi azt tapasztaltuk, hogy vannak olyan kötőanyagok európai szinten, amelyek nem feltétlenül jól teljesítenek abban a tekintetben, hogy milyen minőségű kenderbetont lehet belőle előállítani. Megmutatják a fiúk, hogy a úgynevezett kényszerkeverővel hogyan lehet elkészíteni magát a kenderbetont. Ezt szerintem mindenki már számtalanszor látta az interneten. Itt most arra teszünk kísérletet, hogy kiöntünk egy mintát, egy mintakockát, amit a nap végén majd meg fogunk vizsgálni, hogy milyen paraméterekkel rendelkezik, és akkor kibújik a szög a zsákból. A kenderbeton keverésének a folyamata mindig az, hogy először a kenderpozdóját belerakjuk a kényszerkeverőgépbe, majd amikor elkezdjük keverni, akkor a szükséges vízmennyiségnek a körülbelül 50-60%-át belerakjuk. Pontosan azért, ami most is jól látszik, hogy nagyon porol a kenderpozdója, illetve a kenderpozdójának van egy hatalmas vízfelvevő képessége, amely a kötésmechanizmusra negatívan tud hatni. Ezért ezt mi azzal küszöböljük ki, hogy először egy kicsit megitatjuk a kenderpozdóját, majd amikor az a vízmennyiség benne van, utána fog belejönni a kötőanyag, ami ugye egy gyári csomagolásban 20 kg, a kenderpozdója az 13,3 kg, és a víz pedig, ami a kenderpozdója és a kötőanyagnak a tömegével azonos, az pedig 33,3 liter lesz, amelyet mindig a légköri körülmények, illetve a pozdójának a nedvességtartalma befolyásol, hogy ezt utólag mennyire kell beállítani. És akkor előzetesen egy kendermadzagot belefűztem. Idere? Igen. 9 óra 45 perckor. És hogy azt is lássuk, hogy ez tényleg ebből a kockából került ki. Vannak szupernél szuperebb kötőanyagok, és most a kollégák hoztak egy gyári olyan kötőanyagot, amit direkt lefújtunk festékkel, hogy ne látszódjon, hogy melyik gyárnak a terméke. Viszont ebből most kiveszünk egy 5 kg mennyiséget, azt egy később vizsgálathoz, ugyanis erre a kötőanyagra az a jellemző, hogy ebben nem 20 kg van becsomagolva egy zsákban, hanem 25. Ezért kiveszünk belőle 5 kg-t, hogy 20 kg legyen, és ebből az anyagból is lekeverünk egy kényszerkeverőnyi mennyiséget, ugyanazzal a keverési aránnyal, mint a saját kenderbetonunk esetében. És ezt a másik kockát is a nap végén meg fogjuk nézni, hogy mi fog történni vele. Az 5 kilónak az elvétele után ugyanúgy 20 kilót fogunk kapni, mint az előző New Hemp anyagnál. És akkor most ezt is újra megkeverjük.
Egyébként a helyszíni bedolgozásnál alapvető problémák szoktak jelentkezni, hogy lehet pontosan kimérni a különböző mennyiségeket. Ugye itt felmerült a kérdés, hogy most a vödörnél hogy van, tehát mérleget építettünk a vödörbe, mert a fiúk csak belemerítik, és akkor oda viszik és hordják. Az egyik az, hogy meg van jelölve a vödör, hogy meddig lehet önteni, de van egy másik nagyon érdekes módszer, amit nem mi találtunk ki, csak átvettünk, hogy mikor kimérik a megfelelő mennyiségű vizet, akkor a vödört ki kell fúrni azon a szinten, ahol éppen, ameddig tölteni kell, és tehát mindig pontosan beállítódik arra a mennyiségre a víz, amennyit fel kell használni. De ez az is egyébként hozzátartozik, hogy azok, akik már nagyon sokat kevertek kenderbetont, rendelkezni fognak egy olyan tapasztalattal, hogy érezni fogják, mint a jó kőműves is, hogy a vakolatanyagot meddig kell keverni. A kenderbetonnál is lehet már látásra megnézni, hogy ez most jól van megkeverve, vagy rosszul van megkeverve maga a kenderbeton. Igazán azon kívül, hogy ez egy nagyon picit más színű, más különbséget nem látunk benne. Ezért is nem egyszerű megállapítani, hogy melyik keverékből éppen milyen minőségű anyag fog készülni. Én viszont szeretnék kérni ismételten egy önként jelentkezőt, aki aláírja nekünk és hitelesíti ezt a keveréket. Egy időpontot szeretnék kérni. Megnézem, 10 óra 2 perc. 10 óra 2 perc. Jó? Lehitelesítettük. Ez 10 óra 2 perc. Ezt is ide mellé, ide le. Így. Elviszük, kibontjuk őket. Ez a Newhemp kenderkocka. Ez pedig egyéb kötőanyagból készült kenderkocka. És akkor ezt megkérem azt a kedves jelenlévőt, aki nekünk ezt aláírta, hogy ezt segítsen nekünk kibontani. Adok egy ollót, ezt csak elvágni, és akkor a többit már mi tudjuk. Köszönjük szépen. És akkor nézzük meg, hogy és ez tulajdonképpen 9 óra 45 perckor történt, most pedig fél 3 van. Tehát ki lehet számolni, hogy ez azért nem olyan sok idő. És már ezt meg tudom. Még annak ellenére is meg tudom tenni, hogy a madzag hogy visszafogta, de látszik, hogy akkor is egyben maradt. Ez. Jó, akkor megkérném azt a kedves fiatalembert, aki az lehitelesítette számunkra. Már régen voltam benne. Ez csak természetes. Ez 10 órakor készült ez a kocka. Tehát ő egy 15 perccel később készült, de én azt gondolom, hogy ez nem olyan. Jó, tehát megtapogatjuk a kockát. Tehát ő már látszik, hogy érzem a kezemmel, hogy van neki egy tartása, van egy szilárdsága. A másiknak, őt meg az ujjamnál be tudom nyomni. Ugye most azt állapíthatjuk meg, hogy semmi gond nincsen ezzel a másik kockával sem, mert vannak olyan kenderbetonok, amik 3 hónap alatt kötnek meg. Viszont jelenleg ezen a kockán nem tudjuk megcsinálni a vizsgálatot, mert egyszerűen szétmaszatolná a fűrészgépet.
Most mind a kettőt szétborítjuk úgy, hogy lássuk neki a keresztmetszetét, a felületét. Akkor kezdjük itt az első, második. Gyakorlatilag az látszik ennél az anyagnál, hogy elmorzsolható a belseje. Tehát valamilyen szintű minimális kötés megvalósult a 3 hónap alatt, de nem volt képes átkötni. Ugye erről beszéltünk az előadás során, hogy ezután már ez nem is fog átkötni, tehát képtelen rá, hogy tovább erősödjön neki a kötése. Akkor az látszik, hogy ebben még rengeteg víz van, de már látszik, hogy eznek van egy elsődleges kötése, hogy összeállt az anyag egybe. Azt a próbát, hogy elvágtuk, és hogy keresztmetszetébe teljesen átkötött az anyag, az már nagyon jól látszik, és nagyon jól összehasonlítható a 2 termék. Ezért beszéltünk arról a legelején, hogy kiemelten fontos, hogyha valaki egy nem ellenőrzött körülmények között kikerült kenderbeton terméket szeretne beépíteni a házába, nagyon egyszerű eszközökkel le lehet ellenőrizni, hogy ez a kenderbeton összekötötte.